tengerpartra és ebédelni. Mi ez? Kolumbusz szobor. Föl is lehet menni rá, mármint így belemész. Nem sokan tudják. ¿Dónde estás, Yolanda? ¿Qué pasó, Yolanda? Te busqué, Yolanda. Y no estás, Yolanda. Itt erre van egy design iskola. A design sulisok. Nagyon menő. Kérdeznek, hogy mi a házi feladatuk, hogy mit csinálnak. La profundidad de las calles Barcelona. ¿Una tarea? Cuesta empezar. Se tiene que coger el encuadre. Muy difícil. El profe, ¿dónde está? Mit mondott? Értem. Csak sem értem esetleg, hogy csak próbálkozik meg, hogy nehéz elkezdeni, meg mit tudom én. Sem értelme. Eltévedtünk? Nem, abszolút nem. Nézd, ott voltunk. Emlékszel? Ott jöttünk át, mikor telefonáltam. Igen? ¿Dónde estás, Yolanda? ¿Qué pasó, Yolanda? Te busqué, Yolanda. Y no estás, Yolanda. Azt hiszem ez a... Ja nem. De, bocs. Micsoda? Tehát újabb belezavarodás. Ez az a baszkajáda, mondjuk azóta már találtunk 5-öt, és én azt hittem, hogy ez egy kuriózum. Gyere, megmutatom. Mi a lényege? Bilbaói szendvicsbárban vagyunk, pontosabban Barcelonában, egy Bilbao nevezetű baszk szendvicsbárban. Az a lényege, hogy ilyen apró szendvicsek meg falatkákat lehet fogyasztani, a tányérokat számolják össze a végén, nagyon finom minden. Általában elég irreális húzós ára van, de megéri az a néhány falat, azt a pár havi fizetést végül is. Tulajdonképpen arra van, hogy annyit iszol, hogy ne rúgjál be nagyon. És akkor annyit a tapasz, csak a baszk változat, hogy ilyen kis falatok, amiket eszel a szívás mellé. ¿Dónde estás, Yolanda? ¿Qué pasó, Yolanda? Te busqué, Yolanda. Y no estás, Yolanda. Na mondd el, mit tanultál katalánul. Regi először ezt tanította meg nekem. Café ambiet, nem. Yeah. Café ambiet. Aha, azt jelenti, hogy teljes kávé. Ott a tengerpart. Ott a W. Oda megyünk bakkeremesen. Regi, de mi van írva? Attenzione, tutto vianant. Az, hogy Barcelonában minden 3 balesetből egy a zebrán átkelés közben történik. De úgy kell mondani, hogy halálos baleset. Már nagyon fáradt vagyok. Na, azt mondd el. Hát Barcelonában minden 3. halálos baleset a zebrán való átkelés következtében történik. Barcelonában minden 3. baleset a zebrán való átkelés közben történik. Még egyszer. Hagyjanak!
befizetned körülbelül egy évre ilyen tagsági díjat, és akkor itt tudod használni, kapsz valami kártyát, és akkor azt tudod tartani ahhoz a rendszerhez, és a következő állomáson lerakod, utána elveszel egy másik biciklit. Hova jöttünk? Hát az az igazság, hogy most itt lesz egy tárgyalásunk. Ide jöttünk, szuper! Ez egy hotel, ide jöttünk Regivel meetingelni. Nem mondjuk el, hogy mi.